Hölgyeim és uraim! A naivitás, az illúziók és az erélytelenség korszaka lezárult Európában. Két lábbal kell állnunk a földön, és abból kell kiindulnunk, amit látunk, és nem abból, amit látni szeretnénk. Vannak, akik azt gondolják, hogy minden ember, aki Európába jön, a mi szokásaink és törvényeink szerint akar élni. A tények ennek éppen az ellenkezőjét mutatják. Terrortámadások, zavargások, erőszak, bűnözés, etnikai és kulturális összeütközések mind arra figyelmeztetnek, hogy akik idejönnek, nem a mi életünket akarják élni. Ők a saját életüket szeretnék folytatni, csak éppen az európai emberek életszínvonalán, vagy éppen abban az országban, ahová a brüsszeli bürokraták szét akarják osztani őket. Tudjuk, hogy a migránsok áldozatok is, az embercsempészek, a beengedést és meghívást ígérgető európai politikusok és saját illúzióik áldozatai. Értjük őket, de nem engedhetünk a követelésüknek, nem engedhetjük be őket Európába. Az emberi jogok sehol sem írják elő a nemzeti öngyilkosságot. Ráadásul az illegális bevándorlók között terroristák is érkeznek. Ezért több európai országban is ártatlan emberek veszítették el életüket, és fizettek életükkel saját országuk gyengeségéért. Az igazságot el kell ismerni akkor is, ha az a magyarok számára kedvező. Az igazság az, hogy Európa jobban járt volna, ha nem támadja a magyar megoldásokat, amelyek működőképesnek és hasznosnak bizonyultak, és amelyeket azóta már egyre több ország átvesz tőlünk. Az igazság az, hogy az illegális bevándorlás és a korlátlan migráció egyszerre fenyegeti a mindennapok biztonságát, veszélyezteti gazdasági eredményeinket és veszélyezteti a kultúránkat. Az igazság az, hogy azt tettük és azt fogjuk tenni, amit kötelességtudatunk és lelkiismeretünk diktál. Megvédjük hazánk határát, megvédjük a saját életünket, és megvédjük a mindennapjaink biztonságát. Az igazság az, hogy tettekkel bizonyítottuk, hogy megállt lehet parancsolni a bevándorlásnak, mert ehhez csak elszántság, bátorság és akarat kell, és mindenekelőtt olyan emberek, mint önök. A magyar honvédség és rendőrség munkájának köszönhetően Magyarország ma az Európai Unió egyik legbiztonságosabb országa. Nálunk nincs terrorizmus, nincs tömeges erőszak, nem hajtanak teherautóval az ünneplő emberek közé, de kérem önöket, ne feledjék, mindez nem jelenti azt, hogy velünk magyarokkal nem fordulhatnak el, hasznosnak bizonyultak, és amelyeket azóta már egyre több ország átvesz tőlünk. Az igazság az, hogy az illegális bevándorlás és a korlátlan migráció egyszerre fenyegeti a mindennapok biztonságát, veszélyezteti gazdasági eredményeinket és veszélyezteti a kultúránkat. Az igazság az, hogy azt tettük és azt fogjuk tenni, amit kötelességtudatunk és lelkiismeretünk diktál. Megtani őket. Tudjuk, hogy a migránsok áldozatok is, az embercsempészek, a beengedést és meghívást ígérgető európai politikusok és saját illúzióik áldozatai. Értjük őket, de nem engedhetünk a követelésüknek,
nem engedhetjük be őket Európába. Az emberi jogok sehol sem írják elő a nemzeti öngyilkosságot. Ráadásul a tények ennek éppen az ellenkezőjét mutatják. Terrortámadások, zavargások, erőszak, bűnözés, etnikai és kulturális összeütközések mind arra figyelmeztetnek, hogy akik idejönnek, nem a mi életünket akarják élni. Ők a saját életüket szeretnék folytatni, csak éppen az európai emberek életszínvonalán, vagy éppen abban az országban, ahová a brüsszeli bürokraták szét akarják osztani. Hölgyeim és uraim, a naivitás, az illúziók és az erélytelenség korszaka lezárult Európában. Két lábbal kell állnunk a földön, és abból kell kiindulnunk, amit látunk, és nem abból, amit látni szeretnénk. Vannak, akik azt gondolják, hogy minden ember, aki Európába jön, a mi szokásaink és törvényeink szerint akar élni. Az illegális bevándorlók között terroristák is érkeznek. Ezért több európai országban is ártatlan emberek veszítették el életüket, és fizettek életükkel saját országuk gyengeségéért. Az igazságot el kell ismerni akkor is, ha az a magyarok számára kedvező. Az igazság az, hogy Európa jobban járt volna, ha nem támadja a magyar megoldásokat, amelyek működőképesnek és